Aréna, Magyarország egyik legtöbbet idézett rádióműsora. Várja Önt a stúdióban Vitézi Dávid, a Vitézi Dáviddal Budapestért LMP Zöldek főpolgármester jelöltje. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben. Segítse Ön is munkánkat azzal, hogy feliratkozik csatornánkra. Jó napot kívánok! Jó napot, és köszönöm a meghívást. Tudja már, hogy ha nyer, mi lesz az első 3 legfontosabb intézkedése? Igen. Először is a fővárosi közgyűlés ülését, amint össze tudom hívni, ugye október 1-től áll föl az új fővárosi vezetés és az új közgyűlés, illetve hát az ország összes önkormányzata, amit vasárnap választunk. Be fogom terjeszteni a BKK rendészet létrehozását. Ez a kampányomnak egy nagyon fontos és kiemelt intézkedése, hogy Budapesten a köztisztaságot és a biztonságot tudjuk garantálni a közösségi közlekedésen, és létrejöjjön a Karácsony Gergely által sokszor kritizált BKK rendészet. Emellett javaslatot fogok tenni arra, hogy hívjuk vissza az igazgatósági és felügyelőbizottsági tagokat az összes cégből, és az összes pártkádert penderítsük ki ezekből a cégekből, Draskovics Tibortól Gályé Zoltánig, és arra fogok javaslatot tenni, nyilván a frakciókkal együttműködésben, hogy kizárólag szakemberek és ne volt pártpolitikusok kapjanak helyet ezekben a testületekben. Itt sokan, még maga Tarlós István is megkérdőjelezte, hogy lesz-e nekem ehhez elég tárgyalás és politikai felhatalmazásom. Egyrészt azért mondom ezt el ilyen hangsúlyosan most itt is, hogy a választóktól erre kérjek felhatalmazást. Másrészt a jogi helyzet is az, hogy épp Tarlós István harcolta még ezt ki annó, a főpolgármesternek diszkrecionális, kizárólagos joga van személyi döntések előterjesztésére a közgyűlésben. Én ezzel élni fogok, és nem lesz sem Draskovics Tibor, sem különböző volt miniszterek, államtitkárok, olyan típusú politikusok, akik nem odavalók, nem fognak ott ülni ezekben a testületekben. Szerintem az a fontos, hogy legyen valakinek szakértelme, de ugye nem csak politikusok vannak ott, hát tényleg volt kormányszóvivőtől kezdve kommunikációs jobbkezekig, vagy az ellenzék debreceni polgármesterjelöltjéig találunk legkülönbözőbb kifizetőhelyként használják ezeket a fővárosi cégeket. Harmadrészt, amit én megemlítenék és nagyon fontosnak tartok, az egy gyors intézkedéssel megvalósítható, a kultúrkupon létrehozása. Egy olyan 10 000 forintos utalványt szeretnénk minden budapestinek adni 2025-től, amit föl tudnak használni színházakban, művészmozikban, fürdőkben, állatkertben. Szeretnénk elérhetőbbé, megfizethetőbbé, hozzáférhetőbbé tenni a budapesti szabadidős és kulturális kínálatot minden budapesti számára, és elsősorban azok számára, akik ma nem tudják ezeket megfizetni, vagy akár nincs is érdeklődésük feltétlenül, és a magas kultúra irányába így tudunk egy új hozzáférési lehetőséget nyitni számukra. Ez egy gyorsan megvalósítható intézkedés. Nyilván rengeteg fejlesztési tervem is van, ezekről nyilván beszélni is fogunk. Ezek nyilván nem olyanok, amiket azonnal meg lehet valósítani. És ha mint főpolgármester jelölt veszít, de listán bent van, akkor ugyanezt fogja beterjeszteni? Én arra készülök, hogy megnyerem ezt a választást. Azt tudom mondani, hogy a programomhoz minden ponton szeretnék ragaszkodni, közgyűlési képviselőként is, és persze főpolgármesterként is. Bárhogy is alakul ki az új közgyűlés, azok az együttműködések, amikben mi részt fogunk venni, azok csak olyan együttműködések lehetnek, amik ez a programhoz, annak az alapvetéseihez igazodnak. Nyilván, hogyha együttműködési kényszer van, akkor abból tárgyalási kényszerek is következnek, de a programomnak azokat az alapvetéseit, mint amilyen a BKK rendészet is, ehhez én ragaszkodni fogok, bármi történjék is. 5 éves tervben gondolkodik, mindent egyszerre kell elindítani, vagy vannak olyan jellegű programok, amelyeknek az elejét lehet elkezdeni, és aztán majd tovább kell folytatni később? Hát nyilván vannak, számos emberruházás van, ami túlnyúlik egy 5 éves cikluson is, de azt hiszem nagyon fontos, hogy a ciklus elejét munkával töltsük. Nekem Karácsony Gergellyel egyébként az egyik legnagyobb kritikám az, hogy a ciklusának az első 2 évét munkahelyett miniszterelnök jelölti kampánnyal töltötte. Tehát pont azt az időszakot, amit a legjobban meg kell nyomni ahhoz, hogy bejöjjenek az eredmények, amikor a legnagyobb a felhatalmazásból eredő svung van egy főpolgármester mögött a ciklus elejét, ugye egyből beértek a Városházán, beértek a kapun, és azt mondták, hogy hát, ha ez sikerült, akkor most a következő lesz a Karmelita, és átállt egy miniszterelnöki kampányüzemmódra a Városháza az első naptól, ahogy Tarlós István elhagyta a kaput. Ugye ennek láttuk aztán az előválasztás, meg aztán jött a villamos, de utána is ugye ez így ment, mert Markizai Péter kampányát is a Városháza menedzselte félig meddig. Tehát lényegében a 22-es parlamenti választásig érdemi munka nem folyt a Városházán, és azért van az, hogy most itt vagyunk a kampányban, és lényegében semmit nem tudnak átadni.
Néha úgy érzem magam, mint egy időutazáson lennék, mert most ennek a kampánynak az utolsó pár hetében olyan intézkedéseket jelent be sorban a főpolgármester, amit a ciklus elején szokás. Klímaügynökséget alapított, lakásügynökséget alapított, új zebrák felfestését kezdték el, pop-up parkot létesítettek a Városházán, ami ugye pusztán annyi volt, hogy kirakták a szoci képviselők Skodáit, és helyette beraktak oda néhány ilyen kerti széket, meg egy platóhomokot kiraktak, és kiírták, hogy ez egy játszótér és homokozó. Ezt ugye meg lehetett volna csinálni 19 novemberében is, ez nem egy parképítés, csak egy ilyen kapkodás, ezt mondjuk egy fesztiválon összehozzák néhány óra alatt. Tehát az látszik, hogy egy kapkodás zajlik, aminek a fő oka az, hogy a ciklus nagy részét nem munkával töltötte ez a városvezetés, és éppen ezért nincsenek eredmények. Ami eredmények vannak, azok pedig pont olyanok, és hadd utaljak itt vissza az előző kérdésére, amelyek a cikluson átívelőek. Ugye vannak nagy beruházások, amik elkészültek, ezek pedig pont azt mutatják, hogy miért kell egy főpolgármesternek több ciklusra előre tervezni. A 3-as metró felújítása, a Lánchíd felújítása, a Blaha felújítása, ez a 3 érdemi beruházás történt. Ezeknek a tervezését egytől egyig még mi kezdtük el, amikor én a BKK-t vezettem 10 évvel ezelőtt. Ezeknek az átfutás ideje 7-8-9 év volt, és bennem is van mindig ilyenkor elégedetlenség, hogy miért nem megy ez gyorsabban, de a realitás az, hogy nagy beruházások az Európai Unióban nem magyar sajátosság ez, rengeteg papírmunka, bürokrácia miatt bizony 5-6-7 évig tartanak. Tehát szerintem egy főpolgármesternek mindig az a dolga, hogy befejezze az elődjének a beruházásait, és dolgozzon azon, hogy a következő ciklusban is történjen valami. Na most szerintem az elődje beruházásait befejezte Karácsony Gergely, ezt ismerjük el. Az, hogy a következő főpolgármester mit talál a fiókban, arra leginkább az a válaszom, hogy semmit. Lényegében olyan elkészített tervek, amiket meg lehetne valósítani, nincsenek. Mondjuk egy példát mondjak, ugye villamoshálózati fejlesztésekkel ő sokszor kampányolt, egy darab tervlap nem készült a Városházán vagy a BKK-ban ebben az 5 évben. Az miért baj, ha egy főpolgármester ambiciózus országos politikusként is gondol magára, és nem pusztán városmenedzserként? Hogy a főpolgármester hogy gondol magára, az engem olyan nagyon nem érdekel, mert ott mindenki, hogy mondjam, saját maga belül, hogy mit gondol saját magáról, az azt gondolom, hogy a saját dolga. De hát itt nem arról van szó, hogy ő magáról gondolkodik, hanem arról van szó, hogy egy szerepet vett föl, ami egy folyamatos, permanens ellenzéki miniszterelnök jelölti kampány helyszíneként jelöli ki a Városházat. Ugye nemrég volt egy főpolgármesteri vitánk, elég hosszú volt, elég érdekes volt, elég tanulságos volt szerintem, aki még nem látta, javaslom minden is, hogy nézze meg, a YouTube-on elérhető. Abban ugye úgy is fogalmaztam, hogy árnyék karmelitaként működteti a Városházat. Azért mondtam ezt, mert egy példát hoztam ott erre. Karácsony Gergely pár nappal ezelőtt kiposztolt egy Facebook posztot, amin a saját feje van, ahogy ilyen az árnyékból a napba nézve fény vetül az arcára, mint egy nagy államférfinek, és mindenféle minősítő jelzővel szídja a kormányt. Egyrészt van egy ilyen budapesti gőg benne, hogy alkoholgőzös kutyaugatás van Budapesten kívül, és Budapest bezzeg az egyetlen hely, ahol világít az élet. Én nagyon nem szeretem ezt a fajta ilyen Budapest vidék egymásnak ugrasztást, se amikor Lázár János csinálja vidékről nézve, se amikor Karácsony Gergely csinálja budapesti felsőbbrendűségből kiindulva. Utána pedig azt mondja, hogy azért vont el a kormány 100 milliárdokat Budapesttől, mert az előző választás elbukásába 19-ben ő szalonnassága nem tudott belenyugodni, és akkor a miniszterelnököt így minősítgeti. Na most, hogy mondjam, Orbán Viktor politikájáról mindenkinek meg lehet a véleménye, nekem is megvan, nagyon sok mindennel Budapest politika kapcsán nem értek egyet a miniszterelnökkel. De ez a fajta minősítgetés, ez a fajta hozzáállás, ez a nyelvezet, ez mit mutat? Azt, hogy Karácsony Gergely valójában már egy ilyen országos ellenzéki politikusként sütkérezik ebben a szerepben, és nyilván gyűjti az ellenzéki szavazók közül a magnak a lájkjait, de valójában ez, és ez a válaszom a kérdésére, ez csak csökkenti Budapest mozgásterét. Tehát, hogyha a dolgot onnan nézzük, hogy a budapesti főpolgármester esküdt tesz arra, hogy Budapest fejlesztését minden erejével szolgálni fogja, akkor neki nem minősítgetni kell a Facebookon a miniszterelnököt, hanem annyi pénzt kitaposni ebből a kormányból, amennyit a városnak csak lehet. Meg az EU-ból, meg minden más szereplőből. És én ezt ma nem látom a főpolgármester úron, hanem azt látom, hogy ő az ellenzéken belül próbálja a legnépszerűbb politikus szerepét építeni, és nem a városnak próbálja a legjobb tárgyalási pozíciót elérni. Hogyha valaki kinyitja mondjuk Botka László, szegedi polgármester, vagy Örsi Gergely második kerületi polgármester Facebook oldalát most akár az adás közben, és csak elkezdi lapozgatni, addig lapoz vissza, ameddig szeretne, akár 3-4 hónapig is visszalapozhat, egy ilyen nem úgy stílusú, de még csak hasonló posztot se fog találni. Ezek a polgármesterek, de még sok budapesti polgármester tudnék mondani Tóth Józseftől kezdve, akik nem folyamatosan panaszkodnak, kifogást keresnek, másra mutogatnak, hanem az Orbán kormány
14. évében is minden posztjuk arról szólt, hogy milyen sikereket értek el, hogy hol épült új park, új futópálya, új bölcsöde, új óvoda, új buszmegálló, és így tovább. Tehát én azt látom, hogy azért, bár ez a kormány rengeteget szűkítette az önkormányzatok mozgásterét, és minden ezzel kapcsolatos kritika helyén való, és én is fogok ilyen kritikákat megfogalmazni főpolgármesterként is. De nem lehet csak panaszkodással tölteni teljes ciklusokat. És azt gondolom, hogy az a főpolgármester váltó hangulat, amit én tapasztalok a városban, ugye nagyjából minél távolabb megyek a városházától, minél kijebb a városban, annál nagyobb a főpolgármester váltó hangulat. Én azt érzékelem, meg a közvéleménykutatások is ezt mutatják, a Medián csinált ilyen kutatást nemrég, hogy 10-ből 6 ember Budapesten új főpolgármestert szeretne. Ennek szerintem az első számú oka az, hogy Karácsony Gergely nem a várost vezette, hanem megpróbált egy ilyen mutogatásra, panaszkodásra épülő ellenzéki főhadiszállást csinálni a városházából, és szerintem a budapestiek már csak azért is, mert a kerületek azért nem igazán így működnek, látják azt, hogy ez nem vezet eredményre a városnak. Mi a kormányból való pénzkitaposás helyes módszere? Azt, amit Tarlós István csinált, akinek voltak sikerei, de voltak kudarcai is, például az oktatás meg az egészségügy. Azt el is mondta, hogy azt elvesztette. Három felé választanám ezt szét. Egyrésztről szerintem el kell kezdeni ennek a városnak a magántőkét sokkal inkább szolgáltába állítani a városnak. Ez csak annyiban függ össze a kormányzattól, összefügg persze, hogy óriási összefüggő rozsdövezetek vannak, amiknek a fejlesztését Budapesten lehetne például bérlakásépítésre, megfizethető lakások építésére, zöld felületek építésére használni. Én például főpolgármesterként az egyik első olyan tárgyalásom, amit a miniszterelnökkel lefolytatnék, az nem arról szólna önmagában, hogy adjon több pénzt, nyilván erre is kísérletet fogok tenni, hanem arra, hogy legalább azokat a rozsdövezeteket, amire semmilyen gondolata sincsenek a kormánynak. Például a Józsefvárosi pályaudvar terület, hogy egy példát mondjak, azokat adják oda a fővárosnak, mi meg fogjuk fejleszteni ezeket. Be fogunk vonni magántőkét, és lesz ott egy olyan zöld lakónegyed, ami segít a budapesti lakhatási válságon, segít a zöld felület hiányon. Ezt csinálja Bécs, ezt csinálja Varsó, ezt csinálja Prága, és egyébként ezt csinálta Budapest is. Ha megnézzük Budapest 150 évvel ezelőtti történetét, akkor azt fogjuk látni, hogy a közmunkatanácsban a miniszterelnök és az akkori polgármester kijelölték a kereteket, megtervezték a várost, és aztán bérpalotánként a magántőke építette föl ezt a történeti Budapestet, amit ma imádunk, szeretünk, és a turisták csodálják. Szerintem ezt meg lehet csinálni újra a 21. században. Ez a válaszom első része. De ehhez is kell a kormány. De befektetőknek kedvező módon mini Dubaj, vagy a helyi lakosság számára? Csak is a helyi lakosság, a mini Dubaj az szerintem ennek az ellentéte. Az, amikor nem a város tervezi saját magát, hanem arra befektetők tervezik a várost. Át van engedve ez a jog. Ez pont az ellenkezője annak, amit én helyesnek tartok. Ugye a Dubaj sztoriba pont az a baj, hogy hát se a város, se senki nem tud beleszólni, hogy ott mi épüljön, hanem azt mondja a kormány, hogy jön egy alapbefektető, és átadja neki a fejlesztésről való döntés jogát, hogy mi épüljön, mekkora legyen, milyen magas legyen, hogy épüljön, ebben nincs beleszólás. Ez egy óriási baj, és én mindent el fogok ezzel ellen követni. De egy főpolgármesternek van joga arra, hogy ezt egészen pontosan megmondja, hogy a városban mi épülhet, meg hol épülhet? A válaszuk ketté alapból van a szabályozási tervek kapcsán persze jogköre a fővárosi közgyűlésnek és ezen keresztül a főpolgármesternek, hogy építési szabályokat alkosson. Persze, hogyha az országgyűlési nemzetközi szerződésben minden ilyen jogától megfosztja, itt ez történt a mini Dubaj esetében, akkor joga nincsen, politikai felhatalmazása van és lehet. Én ezzel élni fogok, hogy ahol csak lehet, megpróbáljunk részt ütni ezen a pajzson, és a Dubaj projektet legalább visszatereljük a normalitás és a budapestiek szolgálata irányába, vagy leginkább megakadályozzuk. De nem akarom kikerülni az előző kérdését. Ugye a második pont, ami nagyon fontos az magántőke mellett, az az uniós pénzek ügye. Budapest ma nem fér hozzá az Európai Uniós forrásokhoz. Karácsony Gergely gyakran elmondja, hogy 300 milliárd forint uniós pénzt szerzett ő a városnak. Ezzel két gond van. Egyrészt nem szerzett, mert ezek be vannak ugyanúgy fagyasztva a jogállamisági eljárással. Másrésztről ez nem sok. Ugye ezt a kormány osztja el. Tarlós István 10 évvel ezelőtt 370 milliárdot szerzett, és azóta volt jócskán infláció. Tehát itt inkább 500 milliárd körül lenne, inkább még a fölött az optimum. Tehát én a miniszterelnökkel arról szeretnék tárgyalni egyrészt, hogy Budapest az uniós pénzekből kapjon nagyobb részt, illetve abban partnere leszek a kormánynak, és lehet, hogy ez egy ellenmondásos állítás, de én kitartok mellette, hogy Magyarország minél hamarabb férjen hozzá az uniós forrásokhoz. Nekem ebben egyébként a partizán vitában is egy komoly nézetkülönbségem volt a főpolgármesterrel, ugyanis ő egy olyan listánnak az arca, ugye bárhol megyünk Budapesten, tényleg egy sarkot nem lehet úgy megtenni, hogy ne lássuk Dobrev Klárával egy plakáton őt,
amely listának az a fő üzenete és állítása, hogy helyes az Európai Bizottságnak az a kritériumrendszer, ami alapján nem adják oda az uniós pénzeket Magyarországnak, és ő azon fog küzdeni, hogy ez továbbra is így maradjon. Megkérdezték Dobrev Klárától egy interjúban nemrég, hogy szavazna, hogyha rajta múlna, az ő szavazatán múlna az Európai Parlamentben, hogy megkapjuk az uniós pénzeket, és azt mondta, hogy nemmel szavazna. De most ennek a listának a budapesti képviselője Karácsony Gergely. Tehát nem lehet uniós pénzeket ígérgetni, miközben mindent elkövet ő és a pártcsaládja, hogy ezek ne jöjjenek Magyarországra. De ön az LMP-n keresztül van hatással az Európai Parlamentnek bármilyen mozgására. Az kell ahhoz, hogy ezzel bármit változtatni tudjon, azt gondolom, vagy van más eszköze is? Hogy Budapestnek van egy brüsszeli irodája, volt mindig is, vagy hát mióta az EU tagjai vagyunk, azóta volt, azon keresztül, hogy azért lobbizik a főpolgármester és a város képviselete, hogy ne legyenek uniós pénzek, vagy azért lobbizik, hogy legyenek, csak minél inkább, hogy mondjam, a jogállam keretei között legyenek ezek elköltve, és ne oligarchák kapják ezeket a pénzeket, ne környezetileg káros dolgokra költsük, hanem megfelelő zöld városfejlesztésre, az szerintem egy helyes lobby tevékenység. Az, hogy ne kapja meg Magyarország, az nem egy helyes lobby tevékenység, és ma Budapest azért lobbizik, hogy ne is kapja meg Magyarország ezeket a pénzeket. Ez egy óriási különbség. Ön arra adna mandátumot a budapesti irodának, hogy MNT lobbizzon, jogállami keretek között kapja meg Magyarország a pénzt? Igen. A hármas pedig, és talán ez a kérdésének a lényegi része, én szeretnék egy új lapot nyitni a kormánnyal való együttműködésben. Ennek vannak olyan sarokpontjai, amikből nem lehet, nem is fogok engedni, amiben nincs alkú a kormányzattal. Ilyen az, hogy a Maxi Dubajt elutasítjuk, ilyen az, hogy a kínai reptéri vasút tervét elutasítjuk. Kell reptéri vasút, de nem kínai magasvasút. Ilyen az, hogy a kórházak állapotán javítania kell a kormánynak. Nem lehet az, hogy ma már nem Bécshez vagy Stockholmhoz képest, de akár a vidéki centrumokhoz képest is rosszabb a kórházi ellátás, és 6-7 órát kell várni a sürgősségi osztályokon. Ilyen a hévek ügye, ahol én ragaszkodom ahhoz, hogy a hévek fejlesztését kezdje el ez a kormányzat, és mindent el fogok ezért követni. Tehát mondjuk úgy, hogy Lázár János Budapest politikája, hogy ezt így összefoglaló nevén hívjuk, az egy olyan dolog, amiben nem fogok tudni megállapodásokat kötni, és nem is szeretnék. Ugyanakkor azt gondolom, hogyha a főpolgármester nem egy permanens ellenzéki miniszterelnök jelölt, hogyha amikor a miniszterelnök és a főpolgármester találkozik, akkor nem az országos ellenzék vezetője találkozik a kormány vezetőjével, hanem Budapest vezetője találkozik az ország vezetőjével, akkor azért el lehet érni annál többet, mint amennyit ma Karácsony Gergely el tud érni. Még egyszer azt mondom, hogy elég csak Szeged példáját megnézni, vagy éppen ma olvastam a Facebookon Őrsi Gergely második kerületi polgármesternek a posztját, aki nem panaszkodott, hanem arról számolt be, hogy azt hiszem egy bölcsőde vagy óvoda felújítására a kormánytól milyen jó pénzeket kaptak, és milyen jó példája ez annak, hogy milyen jól tud egymással a kormány és a kerület együttműködni. Tehát én szerintem igenis kell kritikusnak lenni Budapest érdekében a kormánnyal, én ki fogok állni Budapest érdekeiért, akár a kormánnyal, Lázár Jánossal szemben, és Orbán Viktorral szemben is képviselni fogom azt, hogy a budapestiek érdeke az első, hiszen engem ezért fognak megválasztani, és ez a dolgom. Ugyanakkor azt gondolom, hogy a város érdekében megállapodni is tudni kell, és tudni kell olyan szabályozási környezetet teremteni, ahol a város forrásokhoz tud jutni. Szerintem nem az a kérdés önmagában, hogy most akkor, hogy mondjam, a kormány kegyéből kapunk-e még 5 milliárd forintot, nyilván ezt is meg kell próbálni, meg is fogom, de rengeteg olyan szabályozási kérdés van, ahol ennél nagyobb a tét, akár a rozsdavezetek ügye, hogy azt a kormány engedélye fejleszteni, vagy nem, akár mondjuk a parkolás ügye, ahol ma a kerületek tartják fenn a parkolást, és milliárdok folynak el ilyen automata bizniszeken, én ezt szeretném megszüntetni és központosítani. Ha csak ebbe kapunk segítséget, akkor már a főváros tud maga forrást teremteni, és abból fejleszteni. Tehát rengeteg olyan pont van, ahol ha nem hidegháborús viszony van a városvezetése és a kormány között, még ha van is 1000 vitáspont és egyet nem értés, akkor azért talán lehet egyről a kettőre jutni. Én ezt a szerepfelfogást fogom magaménak vallani főpolgármesterként. Azt az utat nem látja járhatónak, hogy a kormány-főváros viszonya az törvényi automatizmusok révén működjön. Az le legyen fektetve hosszú távra, hogy kinek mi jár, ki mit fizet be a közösbe, ki mit kap onnan a közösből, és akkor az összes eddigi vita elkerülhető, a kuncsorgás, a vita, meg a fenyegetőzés. De ideális világban ez lehet, hogy jó lenne, de ezt a kormányt ismerve én azért túl sok ilyen illúzióban nem ringatnám magam, hiszen a szabályokat azért folyamatosan módosítják az szerint, hogy éppen milyen politikai érdek fűződik ehhez. De volt egy szerződés a főváros és a kormány között, még Tarlós István küzdött ki az előző választás idején. Volt egy intézményesített tanács, amelyben a fővárosnak nagyon erős jogosítványai voltak. Azt vissza kell állítani.
Ugye a Fővárosi Közfejlesztések Tanácsa Karácsony Gergely idején is működött, egészen addig még el nem indult miniszterelnök jelöltként, amikor azt mondta a kormány, hogy hát ez egy fővárossal való egyeztetési fórum volt, ha itt nem a főváros ül, hanem az ellenzék ül, akkor annak van egyeztetési szintere, úgy hívják, hogy parlament. És akkor meg is szakadt ez a típusú együttműködés. Ezt én helyreállítanám. Tehát a Fővárosi Közfejlesztések Tanácsát egy jó megoldásnak tartom. Az előbbi szkepszisem igazából annak szólt, hogy egyrészt azért az adójogszabályokat is folyamatosan változtatta ez a kormány az utóbbi években, a szolidaritási adót kétségtelenül nevelték. Én azzal nem értek egyet, hogy Karácsony Gergely mindenre ezt használja kifogásként, mert ha megnézzük, még a szolidaritási adó megemelt mértéke mellett is, és a kormányzati elvonások megemelt mértéke mellett is, a főváros valójában jobb anyagi helyzetben van ma, mint mondjuk Tarlós István első ciklusában volt, és ezt nem én mondom, ezt a fővárosi költségvetést, ha föllapozzák, Karácsony Gergely aláírásával van egy reálérték elemzése a fővárosi költségvetésnek, és abban az látszik, hogy a fővárosnak az inflációtól megtisztított reál pozíciója 2013-ban mondjuk rosszabb volt lényegesen, nem is kicsit, mint ma. Tehát még a kormányzati elvonások ellenére is sokkal többet lehetne tenni, mint amennyit ma a főváros megtesz, de ezek kétségtelenül változnak, ezek a játékszabályok évről évre. Tehát azért van bennem egy pici szkepszis, de ezért is fontos az szerintem, hogy milyen szerepfelfogással vezeti a várost a következő főpolgármester, és milyen viszonyt próbál Budapest érdekében a kormánnyal kialakítani. A nagy fejlesztések kapcsán pedig csak ilyen hosszú távú megállapodások működnek, amire utalt. Tehát ott olyan mértékig a kormányra van utalva a Budapest. Ugye az uniós forrásokat is a kormány osztja el. Mindig megy ez az álmodozás arról, hogy majd lesznek közvetlen brüsszeli források. Valamit nőttek is, de semmi. Tehát ez olyan, mint egy szemmálna egy nagy gyümölcsös tálhoz képest, amennyit ezek ma jelentenek. Tehát elenyészően kevés. Az uniós pénzeknek tényleg nem hogy a zömét, hanem a messze-messze túlnyomó részét a kormány osztja el. Tehát mind az uniós pénzek, mind a hitelfelvételi képesség, mind a magyar fejlesztési büdzsé, tehát a magyar adófizetőknek a fejlesztésre fordított befizetései alapján kormány nélkül új metrót, új hévet, új hidat építeni Budapesten nem lehet. Ez nem most van így, ez így volt mindig is, így volt a rendszerváltás óta, de így volt az államszocializmus idején, meg még egyébként előtte is. Tehát azt gondolom, hogy ezekben a nagy ügyekben, hogy előre tudjunk lépni, hogy megváltozzon az a helyzet, ami ma van, hogy állandóan ugye főpolgármester úrnak, ha kinyitja valaki a Facebook oldalát, a legnagyobb eredmény mondjuk, amit itt a kampány utolsó hetében föl tud mutatni, az az, hogy elültetett a Gellért-hegyen néhány szár rózsát. És ezt nem ironikusan mondom, tényleg ez a mai fő hír, hogy ő elültetett, nem tudom, 5 szár rózsát. Tehát, hogyha ennél mondjuk kicsit ambiciózusabban nézzünk egy európai világvárosnak a fejlesztésére, és olyan témákról szeretnénk beszélni, hogy lesz hosszabb a metróhálózata, hogy újítjuk fel a héveket, hogy kezdünk egy új Dunahíd építésébe előbb-utóbb, hogy lesz reptéri vasút, akkor ahhoz kellenek hosszú távú megállapodások a főváros és a kormány között. Megvan az a csapat, amelyik beül a fővárosi cégek vezető pozícióiba, hogyha jön a főpolgármester, és onnan kitakarítja a korábbi garnitúrát? És úgy van meg, hogy ők el is fogadták, hogy beülnek? Nem, én nem osztok pozíciókat. Erre lesz idő. Ugye egy olyan speciális helyzet van, hogy ugyan június 9-én most vasárnap választunk új főpolgármestert, meg új polgármestereket minden településen, de mivel egy napra került az EP választás és az önkormányzati választás, csak 4 hónappal később október 1-én lépnek hivatalba az új önkormányzati vezetők. Nyilván arra nagyon figyelnünk kell az első perctől, hogyha vasárnap este olyan eredmény születik, mint amiben bízunk, hogy mi történik ebben a 4 hónapban, hogy miket írnak még gyorsan alá. Remélem nem lesz ebből nagy vita, de azért a csapat összeállítására és véglegesítésére lesz idő. Nyilván a fejemben nagyon sok kiváló szakember van. A programomon is dolgoztunk együtt sok tucatnyi kiváló szakemberrel, de senkivel nem beszéltem még olyasmiről, hogy most melyik cégben milyen szerepet kap, mert egyrészt babonás is vagyok ehhez, másrészt azt gondolom, hogy lássuk meg az eredményt, lesz idő összeállítani a csapatot, abban mindenki bízhat, hogy a legjobb szakembereket fogom Budapest szolgálatába állítani. És olyan célom is van, hogy külföldről hazacsábíts csak olyan magyarokat, akik azt hitték, hogy itt már a közszolgálatban nincs rájuk szükség, és én szeretném megüzenni nekik, hogy van. Neveket majd a választás után, ezek szerint? Hát cégvezetők, vagy ha megállapodott neveivel én most biztos, hogy nem szeretnék dobálózni ezen a ponton. Hogy látja most? Könnyebb lesz egy olyan közgyűléssel együtt dolgozni, ahol pártlistákról megválasztott politikusok ülnek bent, ahhoz képest, hogy korábban otthon megválasztott a kerületüknek felelős polgármesterek ültek bent? Más lesz. Ugye egy olyan rendszer jön vissza, ami Demszky Gábor 20 éve és Tarlós István első 4 éve alatt is működött, tehát nem ismeretlen ez a működés a fővárosban. Én amikor a Fidesz a Mi Hazánk javaslatára módosította ezt a rendszert, ugye kritikus voltam, mert azt mondtam, és ezt azért tartom most is, hogy a pártpolitika közelebb jön a fővárosi közgyűléshez, mint volt. Hiszen egy olyan polgármester, akit mondjuk
megválasztanak valamelyik kerületbe 50-60-70%-kal, nyilván próbálja az egész lakosságát képviselni, és az ő érdekeiket képviselni. Míg az a képviselő, aki bekerül a Fidesz lista vagy a DK lista 5. helyéről, nyilván inkább pártpolitikai szempontokat fog érvényesíteni. Én ezért is fogalmaztam meg a saját főpolgármesteri ajánlatomat akként, hogy mi a pártpolitikával szemben igyekszünk, vagy legalábbis az országos nagy pártpolitikai logikával szemben igyekszünk egy új budapesti főpolgármesteri ajánlatot és egy új közgyűlési lista ajánlatot tenni. Ugye mi is indulunk listán, talán annyi ismeretterjesztés nem is árt itt az aréna hallgatóinak, hogy ha budapestiek, akkor 5 szavazólapot fognak kapni a vasárnapi választáson, egy EP-t, 2 kerületit, 2 fővárosit, és a 2 fővárosi közül lesz egy főpolgármesterjelölt és egy fővárosi listás. Én azt érzékelem, hogy a budapestiek többsége ezt ott fog erre rájönni, hogy ez így van a szavazófülkébe. Volt ilyen kutatás nemrég, hogy a budapestiek nagy többsége még nem tud erről a listás választásról. Pénteken lesz még nálunk is egy hosszú műsor, ami csak erről fog szólni, hogy milyen szavazólapok vannak. De talán nem árt most is ezt itt elismételni. Mi állítunk listát is, egy olyan listát, ahol többségében szakemberek vannak, olyan szakemberek, akik mögött vannak sikeres budapesti sztorik, akik valamit az életükből feladnak azért, hogy a főváros szolgálhassák, akik már létrehoztak egy jó kulturális missziót, sétacéget, egy kiváló budapesti emlékmű megalkotói, kulturális fővárost vezettek, elektromos autómegosztó céget vezetnek, egy egyetemi kampuszépítését irányították, urbanisztikai képzést vezetnek, műszaki egyetemen tanárok. Tehát olyan emberek, akik mögött vannak budapesti sikertörténetek. Én őket ajánlom a budapestiek figyelmébe, mindegyiküknek az önéletrajza elérhető a honlapomon. És azt kérem a budapestiektől, hogy ha támogatnak főpolgármester jelöltként, akkor ezt a listán is tegyék meg. Könnyen megtalálható lesz a szavazólapon, mert a nevemmel fémjelzett listáról beszélünk. És a Vitézi Dávid listának adjanak bizalmat, hiszen ez tudja majd azt szolgálni, hogy a közgyűlésben a programon megvalósításához minél nagyobb képviseletünk legyen. Kerületi polgármesterekkel hogy kíván majd együttműködni? Az főváros története jelentős részben arról szólt, hogy a főpolgármester meg a kerületi polgármesterek gyűrik egymást. Ki kell találni az új együttműködés formáit, ugye eddig a közgyűlés szolgált erre, most az már bizonyosan kijelenthető, hogy nem lesz ott minden közgyűlési tag között nem lesz ott mindegyik kerületi polgármester. Én szeretném az együttműködést velük fenntartani. Ennek ki kell találni a jó formáit. Nem biztos, hogy ez a jó forma, hogyha mind a 23-an néha összeülünk, vagy 24-en összeülünk, mert azért nagyon-nagyon más problémái vannak a pesti külső kerületeknek, mint a belvárosi kerületeknek. Szerintem kell olyan egyeztetési formákat találni, ahol a hasonló problémákkal küzdő kerületek tudnak együtt találkozni a főváros vezetésével, mondjuk a belvárosi kerületek, a budai kerületek, külső Pest kerületei akár több részben. Ezt ki fogjuk találni. Én egyébként együtt tudok működni mindegyik kerületi polgármesterrel szerintem, és hát nyilván majd meglátjuk, hogy kiket választanak a budapestiek, de most ebben a kampányban is többször tartottam közös megjelenést, például Őrsi Gergely második kerületi ellenzéki polgármesterrel, akit én abból a szempontból nagyon jó mindennek tartok, hogy bár ellenzéki polgármesterként választották meg, de nem ilyen ellenzéki főhadiszállásként működteti a második kerületet, hanem szerintem még fideszes szavazók is szép számmal vannak, akik támogatni fogják ezen a választáson, mert egy következetes, kizárólag a kerületére fókuszáló, nagyon-nagyon világos fejlesztő munkát végező ott a kerületben, és nagyon megtisztelő, hogy a kampányban többször is kiállt velem közösen, és tudtunk olyan kérdésekről, mint a zöldítése a városnak többször nyilvánosan beszélni együtt. De nagyon sokra tartok több kerületi vezetőt. Én szerintem akár a kormánypárti, akár az ellenzéki polgármesterekkel, akiket a budapestiek megválasztanak, én kiválóan együtt fogok tudni működni. Azért mégiscsak 20 éve foglalkozom Budapest fejlesztésével, már van, akit még civil közlekedési aktivista koromból ismerek, mint Tóth polgármester urat a 13. kerületben, aki talán nem az én jó tehetségemet dicséri, hogyha azt gondolom, hogy valószínűleg folytatja 13. kerület vezetőjeként, és az elmúlt években is akár a BKK, akár aztán a BFK, Budapest Fejlesztési Központ vezetőjeként a legtöbb polgármesterrel volt közös munkám, volt közös fejlesztési célunk. Én ezek mentén, a programon mentén fogok velük együttműködni, és szerintem ez sikeres is lesz. Egy siker az kinek a sikere főváros valamelyik pontján? A kerületé vagy a főpolgármesteré? A kudarc, az kinek a kudarca? Egy főváros valamelyik pontján, a kerületé vagy a főpolgármesteré? Ön jellemezte korábban 23 királyságként a főváros meg a kerületek viszonyát, pusztán a hatáskörök alapján. Hát ezt ugye válogatja. Én biztos nem azt fogom csinálni, hogy mutogassak állandóan a különböző kerületekre, tehát ezt tőlem nem fogják hallani. Én azt szeretném, hogyha egyrésztről lenne
azért valamennyi korrekció abban, hogy milyen hatáskör megosztás van ezek között a szereplők között. Ugye fura módon ezt nem egymással tudjuk megbeszélni, mert ehhez kell az országgyűlés is. De hát ha mondjuk ma elképzelünk egy utcát, ahol jár a busz, akkor ott előfordulhat az, hogy az út tulajdonosa az a kerület, az útpálya fenntartója és kezelője az a főváros, mert busz jár rajta, tehát ha kátyú van, azt a fővárosnak kell eltüntetni, a BKK-nak, de a járdát már a kerület tartja fönn, mert az már ott nem jár a busz. Hogyha a járdát lezárják egy sőtörés miatt, akkor mind a kettőnek együtt kéne ezt megoldani, mert a gyalogosokat ugye valahogy az útpályán kéne elvezetni. Ha ott kijelölnek parkolást, akkor a fizető parkoló övezetet a főváros jelöli ki, a parkoló helyeket már a kerület festi fel, az automatát a kerület üzemelteti, de a díjakat a főváros szabja meg, a köztisztaságot a főváros csinálja, az úton, de a járdán a kerület, és most akkor nem folytatom, de szerintem a hallgatók is érzik, hogy azért ez messze van az optimumtól, és a közpénzek legfelelősebb felhasználásától. Tehát szerintem a közterületek menedzsmentjében, vagy a parkolásban lenne helye átalakításnak. Nyilván ezt nem a főpolgármester egyedül dönti el, de biztos, hogy lesznek arra kísérleteim, hogy ezen tudjunk változtatni. De akkor ezt először a kormánnyal kell megbeszélni. Országgyűlési többséggel. Közlekedés. Mindenki közlekedik Budapesten, mindenki ért hozzá, aki 600 lóerős autóval csinálja, meg aki babakocsival, az is ugyanúgy közlekedik. Mit kezdene a budapesti közlekedéssel? Ez a szakterülete. És nehéz a kérdés, mert már volt alkalma ezt elkezdeni. Én arra büszke is vagyok, amikor ezt volt alkalmam elkezdeni. Szerintem a BKK létrehozásával és azzal az átalakítással, amit a közösségi közlekedésben megcsináltunk, a posztszocializmusból a 21. századba vittük át a tömegközlekedés Budapesten. A legapróbb kérdésektől, hogy milyen térképek vannak, és milyen a tájékoztatás, vagy hogy tudunk jegyet venni odáig, hogy lecseréltük a buszpark többségét, a villamospark egy jelentős részét. Az elmúlt 40 év legnagyobb villamos beszerzését és trolli beszerzését én írtam akkor alá. Tehát én erre büszke vagyok erre az időszakra. Befejeztük a 4-es metrót. Én hasonló löketet szeretnék adni a budapesti közlekedésfejlesztésnek a következő években főpolgármesterként. Ennek része az, hogy végre sokkal nagyobb figyelem legyen a külső kerületeken, hiszen onnan jön az autóforgalom zöme. Külső kerületek agglomeráció. Itt versenyképesebbé kell tennünk a tömegközlekedést. Új villamosvonalakkal, új buszsávokkal, a buszhálózatnak az átfejlesztés, vagy áttervezésével, fejlesztésével, és azzal, ez már kormányzati hatáskör, de minden erővel ezen leszek, hogy ezt elérjem, hogy a vasútvonalakat és a héveket fejlessze az állam. Ugye erre sok tervünk volt, amikor én ott ezzel foglalkoztam. Budapesti agglomerációs vasúti stratégia. Az máig hatályos. Lázár János mindent elkövetett, hogy ez ennek a kisiklatását megtegye. Ugye a stratégia máig hatályos, számos projekt leállt. Azért valami épül, a déli körvasút épül, bár vannak viták körülötte, de épül. Én azon leszek, hogy minél többet ebből elérjek. Minél több hév- és vasútfejlesztést elérjek. Szerintem Budapestnek a messze legnagyobb tartaléka az, hogy a vasutat és a hévet fejlesszük. Hogyha el tudnánk azt érni, hogy Budapestre arányaiban kétszer annyian jöjjenek be vonattal és hévvel, mint ma az agglomerációból, akkor érdemben tudnánk csökkenteni a budapesti dugókat, és ez nem egy irreális cél, ezt kimutattuk, kimodelleztük, végignéztük. Ha azokat a fejlesztéseket megcsináljuk, amik szükségesek, ez egy elérhető cél, az esztergomi vonalon vagy a székesfehérvári vonalon ez sikerült. És ugye budapesti főpolgármesterként is erről kell majd beszélnem, hiszen a budapesti autóforgalom zöme innen jön. Minden második autóval megtett kilométert az agglomerációból érkező autók teszik meg, és akkor még nem beszéltünk a külső kerületekről, ahonnan szintén a vasút meg a hév egy jelentős szerepet tudna és fog is vinni. Tehát közösségi közlekedésben ezt gondolom. Bocsánat, de a fejlesztésekkel azt el tudná érni, hogy az autósok ne érezzék a jogaik csorbításának bármilyen változtatást, mert ha igen, akkor abban a pillanatban autós üldöző lesz. Ha megnézi ezeket a vasútvonalakat, amiknek a fejlesztéséről az előbb beszéltem, itt bármiféle restrikció nélkül autósok tömegei váltottak vasútra. Csak azért, mert jobb azzal Csak azért, mert jobb lett. Tehát én ebben nagyon hiszek. És egyébként volt ilyen tapasztalatunk, amikor a BKK-t vezettem is. Nagyon kevés olyan autós van, aki megrögzötten imád autózni a városban. Ugye autózni tud egy jó dolog lenni, hogyha valaki lehúzott ablakkal a tavaszi szellőben a Balaton felvidék dombságai között ottan autókázik a szeretteivel hétvégén. Én nem mondom, hogy ez nem tud egy élmény lenni, de azért hétfő reggel, 7-kor novemberben Budapest központja felé autózni, annak az élményfaktora az leginkább egy fogorvosi kezelésével vethető össze. Tehát én nem hiszem, hogy bárki azért autózik, mert ezt különösebben szereti, hanem a városban reggel, hanem azért teszi, mert úgy érzi, hogy nem elég jó az alternatíva. Ennek nagyon sok leágazása van, átszállások száma, menetidő, kényelem, biztonság, ugye a BKK rendészet ügyére, ha utalok. Tehát én azt gondolom, hogy nekünk azért kell dolgoznunk, hogy az emberek minél nagyobb rész, akik ma autóba ülnek,
önként úgy döntsenek, hogy ezt nem teszik, és a tömegközlekedést választják. Vannak ebben sikerek az elmúlt évtizedekben Budapesten, ezekre lehet alapozni, és én ezt a munkát szeretném folytatni. És ez nem azt jelenti, hogy az autósok, akik autózásnál maradnak, mert mindig lesznek ilyenek egy ekkora városban, igényeiknek kellene meghallgatni. 2 témát hadd emeljek ki. Egyrészt a hidak ügyét. Ugye fölmerült az, hogy a kormány egy új Dunahidat építsen Budapestre, a Galvani hidat. Hogy most erre lenne pénz, vagy nem lenne, az egy jó kérdés, valószínűleg nem lenne. De most azért se lehet ezt igazán követelni se ezen a kormányon, mert a főpolgármester úr ma is pereli ennek a hídnak a környezetvédelmi engedélyét. Nem lehet mindig mindenre nemet mondani. Karácsony Gergely tényleg a mindenre nemet mondás főpolgármestere, aki még a legzöldebb vasútfejlesztéseket is folyamatosan pereskedéssel akadályozza, és ilyen jogállamisági kérdést csinál abból, hogy fejlesztjük a vasutat, akadályozza a hídépítést, ezt így nem lehet csinálni. Egy főpolgármester, és itt is arra utalok vissza, amiről a beszélgetésünk eleje szólt, egy főpolgármesternek nem folyamatosan azt kell néznie, hogy tud kijátszani egy újabb kártyát a kormány ellen, és budapestieket ezáltal így összeugrasztani, hanem azért kell fejlesztések mellett kiállni, mert így lehet a kormánytól, hogy mondjam, pénzt kicsikarni arra, hogy a város fejlődjön. Tehát a debreceni polgármester, a szegedi polgármester, vagy a székesfehérvári polgármester ezt pontosan érti. A budapesti főpolgármesternek is ezt értenie kell, hogy nem lehet mindig zsűrizni a saját városát, hanem ki kell érte állni. És szerintem ez egy nagyon fontos dolog. Végül az útfelújításokról hadd mondjak még néhány szót, mert azt gondolom, hogy az aréna hallgatói között is szerintem sokan vannak, akik látják azt, hogy Budapesten rohamosan romlanak az útállapotok. Soha ilyen keveset Budapest nem költött arányaiban útfelújításra, mint az elmúlt években. 0,6%-át újították fel a budapesti úthálózatnak 2023-ban. Ebben a tempóban 166 évig tartana az úthálózat felújítása. Én ezen mindenképpen változtatni szeretnék. Meg is neveztem a főpolgármesteri vitában azt, hogy például tavaly jóval többet költött a főváros a saját propaganda és kreatív ügynökségére, a Budapest Brand nevű cégre, ami hát ilyen rendezvényeket, meg kreatív ipari feladatokat, meg a főpolgármester kommunikációját szervezi. Érdekes vita alakult ki Falc Csaba és ön között, hogy ez miért volt olyan sok a 150 éves Budapest. Igen, ez a Facebookon. Azért olyan nagy ünnepséget én nem láttam a 150. évfordulón, ami ezt indokolta volna, hogy 3 milliárdot költöttek rendezvényekre és kommunikációra és kreatív iparra, és ennek töredékét 300 milliót költöttek útfelújításra. Most nyilván én el tudom képzelni, hogy van olyan budapesti, aki azt mondja, hogy jó ötlet kommunikációra és rendezvényekre 10-szer annyit költeni, mint útfelújításra. Én nem tartozom közéjük, tehát én azt képviselem, hogy az útfelújítások volumenét érdemben növelni kell, és el kell kezdenünk helyreállítani az útállapotokat. És ez nem egy autós versus tömegközlekedő kérdés, mert ha valaki mondjuk a 99-es buszon utazik a Fertő utcába, akkor szétrázza a vadonatúj buszt, és benne az utasokat is, az az útállapot, ami ma van. Tehát itt nem az autósok versus tömegközlekedők a kérdés, hanem a budapestiek versus az a városházi elit, ami magára költi a pénzt, én nem tudok mást mondani. Az elektromobilitással, a 80-nal száguldó rollerekkel tud-e valamit kezdeni, vagy ez büntetőjogi kérdés, oldja meg a jogalkotás? Ide az arénában most az Árpád híd túlfeléről érkeztem, ahol egy sajtótájékoztatót tartottam ma arról, hogy a közlekedés biztonság terén milyen szerény eredményei vannak ennek a városvezetésnek, de a kritikámat megfogalmaztam Lázár János felé is. Ugyanis azt elevenítettem föl, hogy tavaly július 1-én egy rémes baleset történt az Árpád hídon, ahol egy 26 éves kerékpáros meghalt, amikor egy gyorsulási versenyben egy Mercedes fölcsapódott az Árpád híd járdájára. A kerékpáros a kerékpárúton közlekedett. Szabályosan, így van. És ugye egy ilyen drámai helyzet arra sarkalta a politikusokat, hogy akkor mindenki posztoljon. Most Lázár János ilyenkor azt megszólalt, hogy azonnal módosítani kell a KRESzt, azóta se történt semmi, pedig van kész KRESZ módosítás, és azért kezdtem ebbe bele, mert például a rollerek ügyét a KRESZ-ben lehetne szabályozni. Ma a roller az egy ilyen szabályozatlan állatfaj, sok kérdésben nincs meg pontosan a jogi kerete, hogy hogyan kellene ezeket használni, és ugye lényegében a kerékpározáshoz hasonló szabályozás felé és ezeknek a sebességkorlátozási lehetőségek felé vinni az új KRESZ, a tervezete legalábbis a roller szabályozás, de ez mind a mai napig nincs meg. A másik kritikán pedig arra vonatkozott, hogy Karácsony Gergely rögtön a baleset másnapján drámai hangvételű posztban írta ki, hogy ha törik, ha szakad, most akkor ő sebességmérő trafipaxokat fog kitenni, majd pár nap múlva nagy büszkén közölt, hogy 45 trafipaxot helyeznek ki, már ki is bérelték őket. Ön szerint mennyi került ki ebből a 45-ből? Nincs tippem. 0. Tehát olyat látok, ami hol kint van, hol nincs kint. De igen, az lehet, hogy ilyen beugatás. Azok a kerületeké. Épp el is mondtam ebben a sajtótájékoztatóban, hogy azért is nehéz ezt megmagyarázni, hogy a főváros ezügyben is miért nem csinált semmit,
Mert közben pont az elmúlt fél évben mondjuk a 6. kerületben Soproni Tamás, vagy épp a már említett 2. kerületben Őrsi Gergelyék tudtak kihelyezni a BRFK együttműködésével kamerákat. Tehát mégiscsak ez is egy olyan példa, ahol a kerületek, ellenzéki kerületek és a kormányzat irányításával működő rendőrség tud együttműködni, Karácsony Gergelyéknek pedig csak a Facebook posztok sikerülnek. Tehát én azt gondolom, hogy mondjam, aki a kerületeket nézi, nagyon könnyen meg tudja állapítani, hogy nem minden ellenzéki polgármester ugyanolyan sikeres. A 2019-ben megválasztott ellenzéki polgármesterek között óriási különbség van a teljesítményükben. Elég csak mondjuk 2 szomszédos polgármestert mondanom, mondjuk Soproni Tamás és Niedermüller Péter esetét, ég és föld a kettőjük teljesítménye a 6. kerület javára. Főpolgármesterből csak egy van. És éppen ezért nagyon sokszor azzal a problémával szembesülök, hogyha megmerek fogalmazni egy teljesen megalapozott és jogos kritikát Karácsony Gergellyel szemben, akkor egyből az a válasz, hogy de hát aki az ellenzéki főpolgármestert kritizálja, az nyilván csak fideszes lehet. És nem ez a helyzet. Tehát, ugye, ha megnézzük az ellenzéki kerületi polgármestereket, akkor ugye megtaláljuk azt, hogy azért óriási teljesítménykülönbségek vannak. Én azt állítom, és az én kampányom semmi másról nem szólt, mint hogy ebben a mai helyzetében a kormány által nagyon sok szempontból nehéz helyzetbe hozott főváros élén is lényegesen többet el lehetne érni, lényegesen eredményesebben lehetne dolgozni, mint ahogy ezt a mai városvezetés teszi, hogy egy másik politikai szerepfelfogással, erről az adás elején beszéltünk, és hát nem tudok más mondani, több munkával. Mi a terve a Dunával, ami egyrészt Budapest szimbóluma, ékessége, másrészt közlekedési útvonal? Ugye a budapesti rakpartoknak a megközelíthetősége szerintem egy nagyon fontos kérdés. A belvárosban a pesti alsó rakparton egy összefüggő sétány kialakítását, amin végig lehet sétálni, nagyon fontosnak tartom. Ma ugye a sétány megvan az úszóarénától, Angyalföldtől délre egészen a Margit hídon át a Parlamentig, de aztán ott van az a cipőemlékmű, a nyilas terror emlékműve, aminek egyébként az egyik alkotója a listánkon is szerepel, lista reklám helye, zárójel bezárva, ahonnan tovább ez a sétány nem folytatódik, hanem a porban a fák gyökerei között egyébként elég veszélyes módon sétálgatnak a turisták tovább a Lánchíd felé. Szerintem az összefüggő sétányt meg kell csinálni a cipőemlékműtől, a Kossuth tértől tovább délre, a Lánchíd, Szabadsághíd vonalán keresztül egészen végig a Bálnáig. És aztán állandó sétány? Tehát autóforgalom nélküli sétány? Ezt nem mondtam, szerintem van ott annyi hely, hogy a sétányt ki lehet alakítani. Szerintem van annak helye, hogy akár nyáron, akár bizonyos szakaszokon legyen jelentősebb korlátozás is, de egyébként az összefüggő sétányhoz nincs szükség arra, hogy az összes jelenlegi szélességet az autóforgalomtól elvegyük. Van az a sáv végig a Dunaparton, a part él és a mai sávok között, ahol hol kukákat tolnak ki, hol a kapitány autója parkol, hol csak szemét van ott, vagy nem tudom mi van ott, kerítések, tehát az megvan a helye annak, hogy egy sétányt meg lehessen csinálni. De egyébként szerintem valamilyen forgalomcsillapítás is elképzelhető a pesti alsórakparton. Például az, hogy dupla sávok legyenek egy irányba, mint ahogy ma vannak, arra valószínűleg nincs szükség, tehát azért lehet valamennyit szűkíteni az autóforgalom helyigényén a pesti alsórakparton. Ami pedig a többi részt illeti, szerintem a külsőbb városrészekben is van helye annak, hogy a Duna megközelíthetőségét javítsuk. Hogy csak néhány jó példát mondjak, amiből le lehet indulni. A Népszigeten kiváló kiülős helyek, Dunaparti, vízközeli helyek jöttek létre az elmúlt években. Csepelen kiváló parti sétány jött létre a kis Dunapartján. Ilyenekből sokkal több kéne. Végig a zöld Dunaparton, ahol csak lehet, északon, délen, a külső kerületekben. És szerintem ehhez gyaloghidak is járnak. Én nem vagyok a Nagymeder fölött a belvárosban nagy gyaloghíd hívő, mert szerintem a belváros közepén rengeteg városképi problémát kinyitna egy ilyen, meg a villamossal, hogy találkoznak két oldalon. Tehát hogy ez egy nagyon nagy beruházás lenne. Még Libegőnek is volt terve. De hogy kis gyaloghidakat csináljunk, például a Hajógyári szigetről a Gázgyár felé, vagy az Árpád hídra föl, akár a Margit szigetet összekössük a Kolosi térrel, meg a másik oldalon a Dráva utca, Dózsa György útvonalával, és ezzel létrehozzunk a Hősök terétől, a Városligettől egy összefüggő gyalogos kerékpáros útvonalat a Margit-sziget keresztezésével a Kolosi tér felé, Óbuda második kerület felé. Ilyenekben én óriási fantáziát látok, vagy akár Délpesten, Csepelen a Királyerdő és a Soroksári Molnár-sziget között. Tehát én szerintem rengeteg helyen lehetne a Duna megközelíthetőségét, a Duna környéki szabadidős útvonalakat fejleszteni, és persze a pesti belvárosban is van erre szükség. Klímaváltozás nagyvárost érintő hatásaival kell a főpolgármesternek foglalkoznia. Mindig Bécset szokták az órunk alá dörgölni a záportározóival. Rengeteget kell foglalkozni. Egyik legnagyobb kihívás szerintem a következő főpolgármesterek előtt évtizedekre előre menően az, hogy
egyrészt persze küzdjünk a klímaváltozás ellen, ez kötelező kör az emberiség számára, és ezt nem úgy mondom, hogy le kell tudni, hanem tényleg kötelező, mert a következő generációkért felelünk. Ugyanakkor abban sajnos én nem hiszek, hogy majd Budapestről mi megfordítjuk a klímaváltozást, miközben az emberiség egy jelentős része messze nem tesz érte annyit, mint amennyit kéne. Éppen ezért egyre nagyobb súly nyomja a vállunkat Budapesten is, meg persze nem csak Budapesten, hogy a klímaváltozásra egyre jobban fölkészítsük a településeinket. Ez Budapesten mit jelent? Jelenti azt, hogy minél több árnyék legyen a közterületeken, hogy ne följenek meg az emberek. Fákkal lehetőleg. Legyen minél több zöld felület az aszfalt helyett, hogy a villám árvizeket meg tudjuk akadályozni, és a hirtelen lehulló nagy esőket fölfogjuk. Hát elég megnézni itt az elmúlt egy hét időjárását. Budapesten olyan hirtelen zuhék jelennek meg, amik azért nem tipikusak, egyre gyakoribbak ezek a típusú hirtelen megjelenő nagy esők, nagy zivatarok. Ezért is fontos az, hogy minél több olyan zöldítést hajtsunk végre, ahol képes a talaj elnyelni ezeket az esővizeket, meg az áportározókat is megcsináljuk minél nagyobb számban, amire utalt Bécs kapcsán. És hát mivel a Duna itt folyik át, most is ugye elég magas a Duna vízszintje, árvízveszély is fenyeget, az, hogy a budapesti árvízvédelmet fejlesszük, ez egy nagyon súlyos teher lesz a következő fővárosi vezetésnek a vállán is. Például, hogy a római esetében az egy nagyon régóta húzódó vita, hogy mit kell csinálni, de azt nem zárta le Tarlós István? De eltelt 10 év úgy, hogy a pénz megvolt, és nem történt semmi. Az uniós pénz 10 éve megvan erre a projektre, azóta megy a vita, hogy mit kell csinálni, most már végre meg is kéne csinálni. De azt tudja, hogy mit kell csinálni? Tehát az utolsó tervet kell megcsinálni, mert ott egymás után jöttek, akadémiai viták voltak róla, hogy hogyan kell megoldani. Most van egy olyan terv, amire mindenki azt mondja, hogy ezt meg lehet csinálni, ezt kell megcsinálni. Meg kell ismerni, hogy pontosan hol tart a projekt előkészítése, amennyire én tudom, van engedélyes terv most már végre. Ha ez így van, akkor szerintem az a felelőssége a Városházának és a városvezetésnek, hogy ezt az engedélyes tervet végre megcsinálja, ami a Királyok nyomvonalat jelöli ki. Ettől még szerintem kell azzal foglalkoznunk, hogy onnan a folyam felé lévő ingatlanok védelmét segítse a város, és ebben együttműködjön az ingatlanok tulajdonosaival. De szerintem ezt a vitát újra előről elkezdeni és kinyitni, és megint évekkel késleltetni a beruházást, az egy egyre növekvő árvízvédelmi kockázat, a klímaváltozásból eredő kockázat mellett nem volna helyes. Köszönöm a tájékoztatást. Az elmúlt egy órában Vitézi Dávid, a Vitézi Dáviddal Budapestért és az LMP Zöldek főpolgármester jelöltje és fővárosi listavezetője volt az Inforádió arénájának vendége. A műsor elkészítésében Illis László és Király István Dániel felelős szerkesztők és Módos Márton főszerkesztő vett részt. Köszönöm a figyelmet, Exterde Tibor vagyok. A műsor támogatója a Hold, az év alapkezelője 2024-ben.